Móriczkának pénzre van szüksége, és beszél egyik haverjával, aki azt mondja neki: ha hazamész, mondd azt, tudom a teljes igazságot. Jó, hazamegy Móriczka. Mondja az anyjának: tudom a teljes igazságot. Az anyja ad neki egy ezrest, és mondja neki, hogy kussoljon. Ugyanezt megteszi az apjával is. Ő is ad neki egy ezrest, és mondja, hogy kussoljon. Másnap mondja a postásnak: tudom a teljes igazságot. A postás mondja: gyere, ölej meg, kisfiam. Móriczka hosszasan leskelődik a szülei hálószobájának kulcslyukán. Egyszer csak elvörösödik, és mérgében öklével az ajtóba csap. És még ezek akarnak pszichológushoz küldeni azért, mert szopom az ujjam. Iskolában a gyerekek a kőzetekről tanulnak. A tanítónéni megkérdezi a gyerekeket, hogy milyen kőzeteket ismernek. Mondják, hogy mészkő, gránitkő. A tanítónéni megkérdezi Móriczkát, hogy milyen kőzetet ismer. Erre azt mondja Móriczka: szarnomkő. Az milyen kő? Kérdi a tanítónő. Nagyon kő. Gyerekek felcsöngetnek Móriczkához. Csókolom, Móriczka, lejöhet focizni? Sajnálom, gyerekek, hüppög a mama. Móriczka tegnap meghalt. Akkor legalább a labdáját tessék már ledobni. Móriczka anyukája észreveszi, hogy Móriczkának egyre jobbak a jegyei. Mondja is Móriczkának: Móriczka, hogyha a jövő héten is ilyen jól tanulsz, kapsz egy medencét. Móriczka a másik héten is jól tanult, megkapta a medencét. Móriczka anyukája észreveszi, hogy Móriczka milyen vígan ugrál a medencébe. Kimegy hozzá és mondja neki: Móriczka, ha a jövő héten is ilyen jól tanulsz, kapsz a medencétbe vizet is. Az 5 éves Móriczkát tanítják a köszöntőre nagypapa születésnapjára, amely így szól: rövid a versem, mint a nyuszi farka, éljen soká a nagypapa. A nagy napon Móriczka egy kicsit összekeverte. Rövid a versem, mint a nagypapa farka, éljen soká a nyúl. Tanárnő kérdi az iskolában: gyerekek, kinek mi hiányzik otthon? Nekünk még nincs autónk, mondja Ferike. Nekünk még nincs tévénk, kontráz Józsika. Nekünk már van mindenünk, böki ki büszkén Móriczka. Tényleg? Persze. Múltkor hazajött a fater, belehányt a szekrénybe, anyám meg azt kiabálta: na, már csak ez hiányzott. Móriczka lyukatás a hátsó kertben. A kíváncsi szomszédnéni átszól a kerítésen. Minek ásod azt a lyukat, Móriczka? Megdöglött az aranyhalam, azt temetem el. No, de annak nem kéne ekkora lyuk, mondja a néni. Dehogy nem kell, feleli Móriczka, hiszen ott van a maga macskájának a gyomrában. Móriczka és az anyukája vacsoráznak. Móriczka megszólal: anyu, kisfiam, evés közben nem beszélünk, majd vacsora után elmondod. De anyu, mit mondtam? Vacsora után. Mit akartál mondani, Móriczka? Csak azt, hogy egy csótány volt a tányérodon, de most már mindegy, mert úgy is megetted. Az iskolába különleges dolgokat kell vinni a gyerekeknek. Kérdezi a tanítónéni Pistikét: te mit hoztál? Én egy aranykarkötőt hoztam. És mit mondott apukád, mikor elhoztad? Hát, hogy ha valami baja lesz, akkor letépi a fejem. Hát te, Zolika, te mit hoztál? Én egy antik faliórát hoztam. És apukád mit mondott, mikor elhoztad? Hát azt, hogy ha valami baja lesz, akkor kitépi a kezeimet és a hátamba szurkálja. És te, Móriczka, te mit hoztál? Én egy lélegeztetőgépet. És apukád mit mondott, amikor elhoztad? Azt, hogy ökrrrr.